nézzük. Majd érdem, hogy csinálj. Na látjátok, ezt így kell. Így, hoppá, így kell kibontani és leönteni saját magam, mert egy hülye idióta vagyok. Nem is tudom. Olyan... édes. Édes, de barna. Te cukor. Szerintem barna. De nem biztos, hogy barna sör, de olyan. Biztos, hogy barna. Nem látod a hangot, mutattam az elején. Akkor ez barna sör. Na látjátok, ezt így kell. Így, hoppá, így kell kibontani és leönteni saját magam, mert egy hülye idióta vagyok. Na nézzük. Majd érdem, hogy csinál. Nem is tudom. Olyan... édes. Édes, de barna. Te cukor. Szerintem barna. De nem biztos, hogy barna sör, de olyan. Biztos, hogy barna. Nem látod a hangot, mutattam az elején. Akkor ez barna sör. Mindig hát jól van, kóstoljátok. Kiöntött pohárban, mint a kávét. Mennyi volt itt a spárban? Mennyi volt itt? Nem egész 300, 290, hanem 280. Köszönöm. Tessék, barna hangja van. Király. Na. Olyan, mint a kávét. Kiöntött a pohárban, vagyok most kávét. Győzővel, szevasztok. Győző fogja most először megkóstolni. Mutasd meg, csak nehogy ne inni. Ki van izében? Úgy, nem úgy. Mindig kamerának. Kamerának, hát hogy miről van szó. Bak? Ja. Dréher bak. Nem soproni, meg ilyesmi, hanem dréher. És na ilyet én még nem is láttam. 7-3-os. 7,3. Mint az jó. Hogy hívják? Alkohol százalék, hol van? És itt is van, amit lehet látni, hogyha lehet. 7,3-as Dréher bak. Ezt fogjuk most kóstolni, és elméletileg, de fát te már meg is szlopáltad. Mi a izé? Te még nem volt kinyit. Dehogy nem, hogy mindjárt kinyitom. Azt mondja, karakteres, intenzív ízű. Jó ízű. Mi az, hogy intenzív ízű? Te? Hallottál még intenzív ízű? Intenzivitás. Intenzív ízű. Ja, hogy úgy intenzív ízű. Jó, értem, így már értem, hogy intenzív ízű. Fáradt vagyok. Barna sör, bajod és karamellával is kész, hallod, hogy karamellás is van benne? Én már érzem, te még nem, mert annyit pofádol. Ennek a mély barna igazán tartalmas sör különlegesége. Ízintenzitás az igazán sokat kapott a 10-ből 7-et, illatintenzitás pedig hát annyit kapott, amennyit kapott. Majdnem a fele igazából. Dréher bak, és mindjárt megkóstol. Felmondjuk.